Dr. Zsiga Zsolt leszoktató orvos már 10 éve napi szinten kezel leszokni vágyó dohányosokat. Abban segít, hogy mellékhatások és elvonási tünetek nélkül szabaduljanak meg káros szenvedélyüktől. Biorezonanciás terápiát alkalmaz. Az első dolog, ami kell nekünk, egy normál vezetésű akupunktúrás pont. A többségnél, aki dohányos, ez a pont szokott jó lenni. A biorezonancia kezelés egy olyan energetikai terápia, melynek során a kezelésben az emberi test elektromágneses rezgéseit hasznosítják. Ez egy frekvenciagenerátor, kap egy parancsot a számítógéptől, csináld meg ezt a 22 féle anyagra jellemző 22 Hz-et, megfogná tenyerével, és ebben a sávban elkezdeni besugározni ezeket a herceket a testben. Az eljárás a hullámtan törvényeiből ismert rezonancia, illetve kioltás jelenségein alapul. Ennek során a kóros, diszharmonikus frekvenciákat a szervezetből elvezetik, ugyanakkor a meggyengült, egészséges rezgéseket felerősítik. Gyakorlatilag egy dohányos 1 hónapig függő. Hogyha ez a hatás 2 hónapig tart a szervezetben, az egyetlen kezelésre az 1 hónapot tudták hidaljuk át, és így emiatt náluk elég egy kezelés. A 20 perces kezelés után azonnal megszűnnek az elvonási tünetek. A testnek nem fog hiányozni a nikotin, olyan lesz, mintha soha nem találkozott volna vele. De aki már egyszer függő volt, annak vigyázni kell, mert könnyen vissza lehet szokni. 500 cigivel vissza tud szokni bármilyen korábbi dohányos. Kutatások bizonyítják, hogy nagyjából 13 évvel kevesebbet él az átlagnál, aki dohányzik. Szóval sosem késő erőt venni magunkon és leszokni a káros szenvedélyről.